Na? Te játszott a régivel, ami magyarítva van, ennek fura lehet ez. De semmi baj. Mert a hangok is újak? Aha. Ne Van várj, egy akkor kettő most UG, hadd ami megmaradt. Nem hallottam. Mindegy. Hol redizek én be? Jobb alul a pajzs mellett. Igen, akkor ebbe be vagyok redizve, nem? Aha. Lássuk a játékot. Benne is vagyunk. Nem lehet kizoomolni? Dehogy nem. Olyan, egy kicsit pingelnék, nem? Picit igen. Picit pingelős a cucc. Picit nagyon. Nem pingelek el. Én is. De meg a stream is szar. Hol a magtáram? Ja, tudom. هل ستتحكم بي مثل قط الصحراء؟ هل تطلب استعانتي تحت تصرفك؟ Háj. Kevés a bitráta is. Na csak ez. Üzenet a kahinától. Küldj nekem javakat! Azt a Most már kezd jól lenni amúgy. Küldj nekem javakat! Azt a picsa! Ez kemény. Vagy milyen pályát jöttünk mi? Ki van mellé? Ja, te vagy mellette. Milyen pálya ez? Jó, a kahina van velünk. Ja. Amúgy a védelmező őrző az ugye a régi játéknak a izéje. A főmenüjében De volt. hogy nézel ki? Be lehetett állítani. Hogy érted, hogy nézek ki? Ja. A nő ez komoly. A védelmező, ja, erre emlékszem. Nem menő. Valószínűleg nem tettem le fás izét. Hogy kell zoomolni? Görgő. Nem. Hát dehogy ne, vagy hogy érted, hogy zoomolni? Be akarok zoomolni. Megnézi közelről a cuccát, ez görgő, Igen. tesó. Nekem nem működik, nekem embert vált vele. Ja, akkor az lehet, hogy te a klasszikot választottad ki, mint izé. Lehet. Én a modernt. Nem áll. Az erdőt körül van zárva. Neked is kidobta? Aha, újra szinkron. Jó, most nem tudom, hogy lehet, hogy a szerverek szarok egyébként. A Twitch-en is ingázik. Bár mondjuk most Az zöld. őrzőtől. Kérlek, küldj javakat! Jó. Fa kellene! Még több fa kellene, az maradt az eredeti. Azt a Jó, mondjuk. Ja, nem állítottam be, hogy mindig. Mit nem állítottál a film? A játéksebességet szerintem lomhán hagytam. Szerintem is. Fa kellene! Fa kellene! Magán! Bazzag, itt nagyon nagy pingek van. Jó, a Szaladint állítottad be ellenünk, meg a vezír. A retten. Játékot, ja. Nem tudom átállítani. Szaladin a bölcs, és Irányítás. Salifa a Scorpio. Ez három? Modern. Mi? Modern. Várj, egy, kettő... Három. Most már jó. 4v4-et állítottál velünk, ki a negyedik? Itt van 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Miről beszélsz? Ki a negyedik? Itt van a Kalifa, a
Szaladin meg a... Nizár, a Szaladin, a vezír, meg ott a kalifa. Ja! Jó. Kicsit úgy elvesztem a pályába. Csak egy Meg egész abban, picit. hogy pingelek, geci, ez olyan rossz. Hát nem tudom megnézni, hányos pingünk van. Nem. Élelmiszer készleteink folyamatosan csökkennek, nagy uram. Nem emberek kiabálását hallom. Az a dolog, egyből izéra tette. Egyből magyarra. Hm? Jó, ugráltuk. Én meglepődtem, hogy egyből magyarra tette a gémet, mondom, what the f-? De idegesít a ping, geci. Fak ellene! Minden A játék sebesség is. Hát... ez egy picit engem. Menjem újra indítani. Várjál, és elmentem és meghoztam újra. Nem tudom. Ana hona? Mentés. Játékállás mentése. Tényleg elmentettem. Most kidob téged, ugye? Még nem. Nálam csak te dobtál ki. Én vagyok a host. Akkor lépjél ki. Visszavonul? Miért én vagyok a host? Mi a fasz? Várj, hogy tudok betölteni. Hogy tudok mentést betölteni. Hát ott igazából a főmenüben tudsz de azt gondolom single player csak. Vagy nem tudom. Valami multiba is be kéne tudja. Hm? Azt én nem tudom. Behívlak. Oh, jó, felhúztam a játék közét. Hát akkor nem tudom, tess. A fogalma sincs, akkor hol kell betölteni. Én sem tudom. Na mindegy. De most jó a pinged. Most jó. Hol látom a pingemet? Hát a neved mellett. Én a nevem mellett semmit nem látok. Ja, te nem látod a sajátodat, én látom tiédet. Én nem látom, én csak annyit látok, hogy ember. Akkor Se te vagy az a... enyémet. Semmit nem látok, tess. Semmit. De ott a Redigon mellett az enyémet kéne látnod. Én csak szint tudok választani. De nem ott. Bal fölül. Igen, ott csak egy koronát látok a fejed mellett. Meg a színt, szuper. a ready gombot, és ennyi. Nem baj. Na, akkor megnézzük újra. Hát, most egy kicsit kevésbé akad. Hát, ha. Mert a szerverek tuti le vannak terhelve. Hát az a biztos picsi most, állam hogy... ugye Jó. új játsszuk. játék. Én ide jövök. Te oda mész. Ez úgy legyünk, hogy... így, érted? Tehát ez igen. jól legyünk. És akkor még a kéket Sőt, kellene igen. valahova. Úgy.
Hát ez szomű. Neki. Meg lehet, hogy nekem. Valamilyen szinten. Lehet nekem is. Na. Mert Meg kell Emir nézni. Omar. Hát ássuk hát, ha most nem laggol. Na, olyan most ping? Egyből. Igen. Hát van. Csökken a népszerűsége. Így de rég hallottam, ez csökken a népszerűség. Tessék. Bazzeg. Nem rossz a ping. Igen, de közel van az Emir Omar. Ezt nem helyezheti ide, uram. Bazzeg, ez az outzoom, inzoom is fura. Hallod? Igen, kicsi közel Mi? van az enemy. Szopó. Közbasz meg. Gondoltam, kicsit megtornáztatni. Üzenet az őrzőtől. Küldj erősítést! Már most? Már most! Azt a sógatja. Az erőd körül van zárva. Az erőd körül van zárva. Megtámadtak. Már bennünket. most? És megtámadtak bennünket. Hajrá, izzad le. Nő a népszerűség. Húha, hogy volt ez? Először... Annyi ilyen építészeti cuccom volt, de nem tudom, hogy kell. Hogy néztek ki. Jaj. Jöjj. Uram, újoncokra lenne szükség. De mennyire jobb. Ezt nem helyezheti ide, uram. Most nem vette el a falamat. Te mit állítottál be, hogy ilyenekkel kezdünk, hülye? Mit? Sok pénzzel, meg sok víz. Mi a fasz? Ja, hát Ja, de- hogy így néznek ki ezek a... Anyát, hogy néznek ezek ki? Dök? Mi? Hát ezek a... Sose tudom, mik a nevük. Arabiászok. Nem tudom. Uram, újoncokra lenne szükség. نحن تحت أمرك. كما نرفق. Üzenet az Emirtől. Allah nevére! Micsoda nagyszerű küzdelem! Nem. Szegény bántják el. Uram, újoncokra lenne szükség. Segített neki. Kezdjük meg az ostromat. Bazd meg! Előbb! Ali, baj van. Kinek? Nálam. Nem nálad. Üzenet a kalifától. Nincs ott semmi baj. Hát felgyújt. Ajánlom, védd a Hol? Az almás genyómat. Ali. De menj, mert te bézágod, azt a szar! Ja, ennél is megtámadtak, várjál. Most ez nem vicces. Ugye, most, ugye ez már nem vicces. Így már nem. Megtámadtak bennünket. Ez eddig volt vicces, hé. Hogy játszottam én ezt? Irányítás. Egér, klasszik a balagér gomba, de azzal játszottam szépen, nem? Hogy játszottam? Ne, azzal játszottam, biztos vagy benne. Tudok ide neki tenni ilyet, létszik? Nem, nincs meg, persze.
Küldjavat. Bazeg, nekem is kéne. Ó, kurva jött. Összeöltöttem a kapulat. Hova küldik erősítést, hogy csinálni kell mindenre? Hova küldjünk, hogyha nincsen nekünk se? Hát, hogy azt nézzük, hogy nem a legszebb építmény. كما ترضى نذهب üzenet a tanításról. Fogytál a tűz. Na, ezek a... Ottan. Csökkennek az élelmiszerkészletek. Élelmiszer készíteni. Nálam még nem. Még. A faszom támad. Hallod? Ne engem támadjál már, hanem a másikat, PLS. Hallod? Inkább engem támad. Káhénál az nagyon kemény. Maga a grafika is nagyon. Amúgy is... Na, nincs ezen OG izé. És hát nem engedték el ezt a OG vonalat. Nem, hanem felújították a grafikát az összesnél, és kurva jó. Mondjuk ez a paraszt az ijesztő. Hát, Sarogó. meg nézzek az orgyilkos. Hát milyen durván néz ez ki, hülye. Ja. Meg a arab kartforgató, amit mi csak úgy hívtunk, hogy izé Maulai meg ilyenek. Pali! Megvan, mit játszunk, de mi? Csak ne lennének lehalva a szerverek ennyire. Na, túljáték. Jó, szóval igazán meg... Tehát hogy lehetett rá számítani, hogy ez fog történni. Figyelj, holnapra már jobb lesz. Azt hiszem. Most egyet lejátszok, aztán pihenek egyet. De fáradt vagyok nagyon. Akartam próbálni. Indulok. Tök jó, hogy ő tud lőni, de nekem az emberek azok úgy nem lőnek. لنصرك Csak ki lő, és honnan? Ki vagy mi? Inkább. Nincs fám. Úgy emlékeztem, vettem fel a favágunkat amúgy. Akkor mit művelnek akkor? Uram, újoncokra lenne szükség. سوف تتم سنترك حالا Annyi fám van, bazd meg. Élelmiszer készleteink folyamatosan csökkennek, nagy uram. نحن في خدمتك اطلق Nincs elég áll. Kész Milána, Tomás a gőzmozdonyt. Nincs fám, bazd meg. Ó. Jó, én meg itt, hát, ha megnézed az Emirt, vagy Omar Emir, akkor azért visszatartom. نحن تحت امرك نصعد Csak most igazából aranyat kéne gyűjteni, hogy akkor legyen-e.
Akkor munkásokat, és hát tudod ezeket a mérnököket. És akkor megindul felé is a támadás. Mi a fasz? Üzenet a Kahinától. Én fogom uralni ezt a vidéket. Küzdj vele! De ez a kahina van velünk, ugye? Mi a fasz? Az igen? Van neki cica. Ja, botos. Jó sok hajája is van, nekem elég van. Uram, újoncokra lenne szükség. Tök jó, hogy ezzel megtartották így a magyar szinkronokból a párat. Ostromgép építése. Hát, ja. Ostromgép építése. Értettem? Aranyra van szükség. Az baj! Kifogytam aranyból. Nincs elég ára. Na, az anyag, többet kell nekem. Ez egy egész picit kellemetlen igazából. Nem baj, teszünk le még ilyen vasgenyót. Szegény védelmező. A katapult elkészült, Milord. Csökken a A katapult népszerűségem. úton van. A katapult Nem úton értem. van. Hol elfejtük olyan? Élelmiszerkészleteink folyamatosan csökkennek, nagy uram. Élelmiszerkészletünk folyamatosan csökkennek. Anyád! Megtámadtak bennünket. Anyád! Megtámadtak bennünket! A katapult elkészült. Felkészülni. Felkészülni. Ingerek. Felkészülni. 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 Játékállás venni. Jézus! Ezt nem örülök. Ja, akkor csak egy automatám nem. Felkészülni. De hozod ide ezeket az orgyokosokat! Van. Megtámadod a palotámat. Akkor az ezzel támad, úgymond. Arra kényszerítesz, hogy fegyverrel tanítsd a tóra. Nem, hogy én vagyok. Jöttem leagatni a mobilkokat. Na, legalább nem lesz mellettem nagyon senki. Ez a jó. Üzenet a szemértől. Ó, a mennydörgés istene. Anyám mindig mondta, hogy legyek óvatosabb. Nincs Kaptam mit. érte 500 pénzt. Most a kalifát kéne valahogy. Élet vár rá. Hajrá. Allah paradicsomában. Basz meg. Jó, nem baj, most legalább tudok egy kicsit nyugalomra térni. Ez elég nagy bajban van. És ha ő bajban lesz, akkor én is bajban leszek. Üzenet az őrzőtől. Erősítést. Ki van bajba? Az őrző. Itt leszünk egy ideig. Dehogy is. Mindjárt berendelem. Az így, ennyi volt. Mondjuk azt valaki, hogy valaki ilyeszt is megölték őket, ez mondjuk aggodalomra adhatott, igen. Majd miért nem tudok ide? Helyezheti ide, uram. Ez a föld nem elég nizet, termékeny. azokat azt a hármat ott kiszedni, az GLR. És megint elfogyott a kajám. Na már. Nem tudok annyit termelni, ahányan vagyunk. Ja, hát Nizert az... Jó lesz. Nem tudom megtiltani a kaját. Sőt, mindegyiket jó lesz. Na mindegy. Jogítassál, mint én. Smókum. Hát mondjuk én neked nem tudok, hogy én Újoncokra lenne szükség. küldök harcosokat. Megtámadtak bennünket. Megtámadtak bennünket. Az baj. Smókum. Halom.
Kardosom van. Jó. Ó, ne legyen. Te vagy a legnagyobb úr. Negyedik legnagyobb úr. De jó. És én hányadik vagyok? Ezt nem tudom. De nekem bemondta ez a... Én vagyok a legnagyobb úr. Hm, Köszönöm. te vagy a host. De mi? Ja. Most fel, jó, hogy így lehet működni. Már azt járjátom a legjobban, hogy lehet működni. Van egy kis sincs használva sok amit ki lehet viszont. Az igen? Hm? Nézd meg a kárját. Ő... El van. Erősítést. Na megint. Én küldenék batya. Küldenék, ha lenne. De literálisan most engem basznak itt te. Engem még nem. Még. Lekopogtam. Nem engedik, hogy termeljek, bazd meg. Ez elég baj. Ja, tényleg, jelentős kell. Ez meg csak megvalami. Ez semmi nem. Ezt nem helyezheti ide, uram. Ezeket kihozom ide. Hanem bántam. What? Oh. Ezt nem kell, ez jó áram van. Ebből se kell nagyon több most. Raktározzel 1000 élelmet egy játék során. Basz! Élelmiszerkészleteink egyre aranykészleteink gyorsan gyarapodnak. Hát akkor mehet is hazadó, gyerekek! Élelmiszerkészleteink egyre gyarapodnak, nagy uram. Már mehet is hazadó instant, hallod? Milyen harcosok ezek? Már is dől a lé instantba, tesó. Hú. Anyád mikor vannak itt, jó? Gyógyító, orvtámadó. Deve. Ja, meg akkor van egy új izé. Ilyen táborzó cucc. A Bedouin táborzó. Oh-oh. Kalifa az megindult valahova. Szerint távolharci látsz? Csak nem tudom, hogy kéne a kalifát izé, mert a... Igazából a tornyokat, ugye lelövöm izékkal, ezekkel a gecikkel. A katapult elkészült. Talán, de... Kell egy valak katapult, ez kész. Ostromgép építése. Értetted? Kell egy valak katapult. Van... Nem tudom mennyi. Nem Van katapult, 12. ezért. Ja, azok a izésok, Ja. mi? Azok a nagyobbak. Hát leteszel egy helyre és nem tudnak mozogni. Ja. Most először ezekkel a kicsikkel itt megpróbálkozom. Uram, több épület is lángokban áll. Nem kéne. Hogy jutottak el oda? Na mindegy. Oh. Oh. De nagyon ég. De. A gyógyító az fölírni az embereimet? Jó kérdés. Hát azért gyógyító. Mindjárt is fogom. Na, na most gyógyítasz? Nem fogok egy azért, fix van. Ő nem full hátlis. Dehogy nem hív el, csak fönn vannak. Ezt nem helyezheti ide. De jó. Ez a világ esélybe viszont. Na, meg.
Uram, Hagyja berendelem a gémet. munkák ennek az épületnek a működtetéséhez. Üzenet a Kahinától. Én fogom uralni. Jó van, uraljad, bazd meg akkor! Küzdj velem! Őszintén, hogyha már így mondja, hogy uralni fogom ezt a földet, akkor uraljad, basszod. De vicces hangja van. Ja, itt látok egy lobos. Ezzel csinálja valami. Na, azért behoztam magam. Ott azért hello. Élelmiszer hallod, ez készletei hílel alsó. folyamatosan csökkennek, nagy uram. Ez. Nem szólt a játék, hogy még nincsen tele a magtáram, úgyhogy... úgyhogy jó vagyok. Azt hiszem. Ez a ping, geci. Ez egy picit engem is idegesít. Nem csak téged. Nem. Majdnem kérdeztem, mi a faszom az hang, aztán te itt a mindenséget. Ja, remegtettem a lábam, bocs. Megtámadtak bennünket. Megtámadtak bennünket. Az gatya. Akkor egy... Játékállás mentése. Automata mentés. Egyik fele. Ide. Másik fele. Linafrik. Halum. Oda. Na, És és ezt üvöltünk, mert jönnek! Még jön 3 katona. Mit cikik ez? Jó, csak azért... Azért nagyon messzi. Ja, várj, ez most 5 katona. Mondtam, mit teszem. Oké. Látok egy behatolási pontot. Ami jó lehet. És Most itt amúgy. egyet itt be. Ó. Az igen. Igen. Saját háborúmat vívom. Én is. Azt Mert hogy milyen többi- messze lehet azokat a szarokat letenni, hogy ne öljék őket, de viszont én tudjam ölni a kalifát. Nem emlékszel mi? Nem. Az gatya. Nagy uram, Nagy uram. Hát imádom. Lehet, hogy feleslegesen építem ezt a sok katapultot, azt nézem. Üzenet a Nazirtól. úgy hajladok a szélben, mint a sárga folyó mentén. Ostrom Ezt gépépítése. jöjjel le. Értettem? Allah, Ostrom Allah. gépépítése. Értettem? Nincs elég ár. Nincs Hát, elég. te viszled. Azt a kurva! Na, akkor még jöhet a vazír, vagy vezír. Én vazírnak fogom hívni, nem érdekel. Milyen név az, hogy vezír? Bazd meg. Elment a soma. A bazd meg. A katapult elkészült, Milo. A katapult úton van. A katapult... Üzenet a Nazirtól. Ennyi volt. Ez volt én nehéz. A katapult úton van. Elkészül. Várj, és én csinálok egy ilyet, akkor neked mit ír ki? Ezért még drágán megy. Én most küldtem neked egy ilyet, hogy támad meg, amit tőlünk itt. Akkor neked küldj üzenetet? Hát nekem csak annyit írt ki, azt kéri, hogy támadj rá vezír. Kimény is onnan? Kimény is onnan? Hadd lőjék le!
katapult úton van. Jó. Fegyver raktár tele van. A katapult úton van. A katapult úton van. Te vagy a második legnagyobb úr, vagy mit mondott? Igen, és ki a legnagyobb? Felkészülni. Felkészülni. Úton felkészülni. Megtesszük, amit tőlünk pedig felkészülni. Úton van. A katapult úton van. A katapult úton van. Hagyd békén a kastélyot. Ez a bádad ember, ilyeneket mond nekem. Úton van. Főleg a sértegetsz, akkor meg biztos, hogy nem megyek innen. Hogy de szeretem én ezt. Szerintem az jót tett neki ez a felújítás. Felkészülni. Mert több pénzed van, mint nekem. Felkészülni. Uram, újoncokra lenne szükség. Most azért majdnem több pénzed van, mint nekem. A katapult elkészült. Felkészülni. Felkészülni. Jó, megadottam az adózást. Felkészülni. Nekem van egy bevált taktika. Erre az adózós. Na, feljebb veszed a kaját? Jó, a kaját is feljebb veszem, meg hogy akkor termem a mindenséget. Ott a... mi annak a neve? Vas, meg az ilyenek. Hallod, bazd meg? Nem. Lófaszápja van a kalifának. Uram, újoncokra lenne szükség. És én is bevezettem ezeket az orgyilkosokat, meg mi... Jelöld már ki! Mostán gyengék vagyunk, de ha kell, erősek. De ha kell, erősek viszont. Kösz. De hogy lesztek? Jó, ezt megöltem. Úton van. Felkészülni. Mondjátok, kicsit a 4v4 túl áll fel. Tartsd magad távol a földemtől, hitetlen. Nem. Megkaplak! El vagy De kapva. ez túl kicsi volt. Még meghaltok. Nem Jó. hallgatok meg. Még nem. Jó van. Győzelem. Mi a fasz? Megelőzött a kis csaj. Ó. Na, második lettem. Hallottam harmadik. Ó. Ó, de jó. Jó, én most pihenek egyet. Később Na meg jó. játszhatunk. Más felállásba. Most megnézem, hogy... Bocs, kurva fáradt vagyok. Nem baj. Most megnézem még, hogy... kinek maradt az eredeti hang. Remek! Nem fél? Hát Az oroszlán aki szívűnek, igen. elején benn volt. Szultán... Hitetlen. Isten! Eddig nagy rész mindenkinek maradt. Sajnálom. Végre valahára. Maui. Hát jó. Agyő. Na, a Fülöpnek, vagy Filip, vagy ki... anyám ez... Annak Neki nem. Volt magyar. De! Nem volt magyar. De volt. Tényleg. Nekem itt van letöltve, hogy ez a Crusader HD-hoz a magyarítás.
Jaj, de hát az megint más, a Crusader HD magyarítás. Az a legeslegelsőben nem volt. A Akiben legelsőben se nem. volt. Nem, hanem csak az első sor. Ja, jogos. Igen. Jó, tehát akkor vezér az annak maradt. Üdvözlet! Emírnek Vigyázz is, magadra. Nizernek is, serif. No csak. Na a tábornagynak nem maradt. Idióta. Nem. No csak. Bosszantó. Basszant. Dicséret, Na, dicsőség. majd később lesz. Jó, apátja is. És akkor 4 új. Örvendek a találkozásnak. Pedig is csinál. Cső. Na hát akkor mi is kilépünk. És hát, haveri diszko, semmi. Asza. Na, tehát mi a élet? Örvendek a találkozásnak. Oh. Elvennék a találkozni. Mi a fasz? Pajzsokat fel! Állj félre! Azt a kuhul. Jaj! Indulok! Jaj! Indulok! Mi? Jaj! Indulok! Jaj! Ja. De mert én csak a voice-okat meg akarom tudni. Vagyis, hogy mit beszél ez a pali. Én ezt meg akarom. Védette, nem. Nem. What the fuck? Ja, hoppá. Én ezt meg akarom tudni, hogy beszél ez az ember. Ezt nem helyezheti ide, uram. Ezt nem helyezheti ide, uram. Ezt nem helyezheti ide, uram. Uram, nincs elég munkás ennek az épületnek a működtetéséhez. Na? Beszélsz, édesfiam? Zsappaszkén kövesgönyöt lesetettem. És szar a beállítás. Fa kellene! Na? Nem beszélsz? Segítség! Bolond! Paraszt! Bolond! Csirkefogó! Bolond! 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 Elkegyelmű! Bolond! Felköttetlek, büdös paraszt! Bolond! Ez csak annyit tud mondani, bolond. Várjál, mert Visszavonulunk? ez a gyorsaság, ez nem jó.
Na, akkor lehet, hogy úgy kellett volna, hogy... Akkor lehet, hogy a plusszal kellene, csak nincs a plusszom. Fuck. Na jó, de ez... Indulok! Ez mi a fasz? Jaj! Indulok! Jaj! Indulok! Jaj! Indulok! Örvendek a találkozásnak. Oh, Maui. Adieu. Ágy. Választ ki Ez az ellenség. kurva jó. Maui. Adieu. Agyű. Jaj. Na, csak ennyi volt. Csak megnéztük, hogy akkor most mi újság ezzel. Ez gyerekek, ez... Gyerekkor kedvenc. Gyerekkor kedvence. Köszönöm szépen, hogy akkor itt voltunk, azért egy ötösse itt voltunk, na. Ezt akkor holnap tényleg találkozunk Szolával, meg ilyenek. Na csá!